Hát még mindig nem tudom megdönteni a 136-ot. És most egy új rész jön. Remélem, hogy most már megdöntjük. Ha nem, akkor jön a második rész. És a harmadik rész holnap. Az nagy húszott is le is ment. Szár. Rolla. De most már reméljük, hogy megdöntjük azt a 136-os rekordot. Ez egy egyes. 8 eddig. És 1. 8, 12. Tehát tudom azt számolni így simán. Ez egy 12-es. 15-ös az 27. És még egy 7-es, 34. Ez a dobás. Remélem, hogy meg lesz már ebben a részben, hogyha nem megfordítassuk. Ez egy tripla, 36. Azt hiszem már 45, egy 60 mondjuk, és egy 18. Ebben a részben is még ugyanúgy a rekordokat fogjuk döntögetni. És láttátok-e? Írjátok meg kommentben, hogy láttátok-e tegnap a Luke Littler Michael Van Gerwen meccset. Luke Littler 7-3-as nagyon sima meccset aratott. Az egy 20-as eddig. És rádolok egy 18-as, az a 36. Na nézzük! Közül 3 nyilunkat. 6. Az nem jó. 15. És egy 11-et a végére. Iratkozzatok fel még mindig, hogyha tetszik ez a videó, és ez a sorozat videó. Holnap is teszek fel, még lehet, hogy ma lesz egy karrier, meg a apukámmal lesz egy este, olyan tudom, de ti holnap fogjátok ezt látni, ezt a videót. És ezt ma, de a esti már egy FC25 meccset, apukám és én fogunk játszani. 3 darab meccset, és 3 nyert meccset kell adatni, lehet 3-1, 3-2, és hát 3-0 is lehet. És persze fordítva is. 2-1 nem lehet, csak 3 nyert, ugye? De lehet, hogy gólszámban fogunk. Ha valaki nem tudja, hogy mi az a gólszám, az az, hogy 3 meccset fogunk lejátszani, hogyha azt játszunk, rejtettem, és az lesz a téma, hogy ugye a gólszám az az, hogy mennyi gólt tudunk 3 meccsből. Ő is számolja fogja magának, meg én is számolom magamnak. Mondjuk az első meccsen nem az a lényeg, hogy nyersz, hanem több gólt rúgjál, az ellenfél. Értitek? Bukás is jó, hogyha nem sok góllal vesztettél. Na, a tripla 20-ban van. De így is jó lehet. Nem egy rossz dobás volt az előző. De nézzük. 6-os, 8-as. És egy 5-ös. Az egy 1-es. Az egy összesen eddig 15. Egy 20 és 18 lett. Nézzük. 4-es. Az a dupla. Félrement a nyíl. És az meg egy tripla 16 van, de egy tripla 8 lett belőle. És ugye ezt tegnap is mondtam, hogy lesznek forzás videók is. Mondjuk az ma nem ér, mondom biztosra, hogy ma lesz forzás videó.
Mert ma este tudjátok várni, hát holnap fogjátok látni, de ma este fogjuk megcsinálni a videót apuval a FIFA 25-ben egy szám és random meccseket fogunk játszani, ami az, hogy gombokkal, hát nem válasszuk ki a meccset, hanem a kontrolleren a betűt kell megnyomni, és amelyik csapatot adja, avval fogunk lenni. Nem válaszoltam, mint mondjuk a PSG vagy a Manchester City, Real Madrid. Ilyenek, hanem azt, hogy a gép fogja kiválasztani a random meccseket. És reméljük, hogy nagyon jó lesz ez, mert hétfőig kéne a 100 feliratkozó. Vagy hogy terem 100 olyan 50 fele. 20, 22. Hogy ez egy, már tegnap is említettem, hogy ezt kaptam a szüleimtől ezt a darcot. Ez egy unicorn darc, ugye? 8-as. Itt is már ment. Nem lesznek olyan hosszú ez a videó, ez olyan 20 perces lesz. Tegnapi azt 11 valamennyi másodperc volt. Hopp, egy beugrott. Semmi baj. 19, 3, és a 10-es már nem. Jött a tripla 15. Nem a tripla 20-ban van. Összesen eddig 7. A leváltás meg már nem nagyon ment, de 19-ben benne van még. Haza 60. Gyerekek pedig meg lehetett volna, hogyha duplába megy. Nézzük. Az pedig 12-es, összesen 72. Ma is lesz olyan, hogy ebben a videóban melyik volt a nap legnagyobb dobása, ugye ebben a videóban, mert mindig csak ilyenkor szoktam dobni. És darcozni. Ez még egy nagyon régi rekordom, ez a 136. Azóta meg csak ilyen 135-öket. Ilyen 136. Írjátok meg van, hogy nektek melyik a rekordotok. Leváltás, tripla 16 és egy 3-as lett belőle. Nem baj. Még meg lehet dönteni. 5. És az a dupla van, most nem váltunk le. És az meg a 20-ban van 65. Eddig a 72 vagy 75 volt. A legnagyobb dobás nem tudom. De az biztos, hogy jó lesz. Ezek a sorozatok, írjátok meg a kommentben, hogyha még szeretnétek ilyet. És iratkozzatok már, nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszik a videó sorozat, amit csinálok. Az egy 13 leváltás. És egy dupla lett belőle. Majdnem. Na most már jó lenne a tripla 20-at becélozni. 19-es most. Rossz dobás. Nem rossz, olyan nem kiemelkedő sem. 20. 1-es. És egy felnyilván dobás. És ki a kedvenc játékosotok a dartsban? Írjátok még meg. Tegnap még. Úgyhogy lesz holnap is, ugye ma is videó. Holnap is rakok ki 2-t. Az felé ment. Mind a 2 nyíl. Egy nyílból 6-ot dobtam, mert ez duplára. Ez pedig majdnem benne volt a dupla 20-ba. És igen, majdnem.
9-es. Nem nagyon rosszakat dobálunk amúgy. Egy. Így. Az pedig lejjebb ment. Lehet, hogy még lesz egy dártos videóm, de még nem ígérem nektek. Így, ide lement. 18. És egy 4-es, 22 a dobás. Tripla 15 és egy 4-es. Nézzük a következő 3 nyilat. Hú, az majdnem a 60-asban volt. Az egy és egy 40 dobás száma. Lesz majd apuval is ugye dártos videó. Lehet, hogy még ma. Azt is holnap fogjátok látni. Megírom, hogy ma vagy holnap, szerintem ma is kerülni fog még ki videó. Hát ez meg egy másik, még szerintem. Hú. Remélem tetszik nektek, amit csinálok. Az egy 20-as, még egy 20-as jó lenne. És egy 12-es jött helyére. Nem baj. Még 9 nyilat eldobjuk és vége a videónak. 2. Meg ugye a bónusz. A bónusz nyilak azok. Most mindig egy részen az 3 volt, most 6 lesz a bónusznyig. Harmadikban már 9 és így tovább. Jaj. Most az utolsó 3 nyíl és utána még a bónusz 6 darab. 20, 34 és egy 15-ös. Jön most a bónusznyíl. Még most az utolsó 3 darab nyíl. Na nézzük az első bónuszt. 4. Na egy 20-as, ott van a 20. Hát, bemutatom megint a nyílt. Ő egy ilyen nyíl. Itt egy ilyen. És itt egy ilyen. Ennyi lett volna, és a dárcot is még bemutatom. Egy ilyen dárc, unicorn dárc. Sziasztok!